Az eddigi videóinkban már egy csomót beszéltünk a könyvekről és a filmekről. A mai videóban viszont arról fogunk egy kicsit beszélni, hogy mit teszi ezeket a könyveket és filmeket jóvá. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk két különböző generáció szemszögéből. Ha most jártok nálunk először és ti is szívesen olvastok és moziztok, mindenképp érdemes feliratkozni, hogy mindig napirenden legyetek az infókkal. Ha pedig szeretnétek bennünket követni közösségi médiában, megtehetitek ezt Instagramon, Twitteren és Buy Me a Cafén, ahol a csatorna támogatására is lehetőségetek van, ha szeretnétek. Ma pedig egy olyan témát választottunk, ami valahol már benne rejlett az eddigi videóinkban is, ugyanis könyvekről és filmekről beszélünk itt ezen a csatornán, és itt az ideje, hogy egy kicsit összegezzük, hogy mi a mi szubjektív véleményünk, mitől lesz egy könyv, vagy egy film, jó könyv, vagy jó film. Mondj egy pár kedvenc könyvet egyszerűen csak. Kedvenc könyv, Sherlock Holmes, a Vándorsolyom kisasszony és a Harry Potter könyvek. A Harry Potter könyveket tehát nagyon szereted, Vándorsolyom kisasszony, annak most olvassuk a második kötetét. A Sherlock Holmesból pedig van valami kiválasztott, vagy az egész Sherlock Holmes sztori? Az egész Sherlock Holmes sztori. Azok nagyon jók, igaz? Uh-huh. Mi az, ami ezeket jóvá teszi? Hát a Vándorsolyom kisasszony történetekbe az tetszett a legjobban, hogy ilyen hurkokba... Hogy hívják? Hurkokba, igen. Időhurkokba. Időhurkokba voltak. Mindig, hogyha egy napot átéltek, ugyanazt átélik. Tehát az egész időutazás. Szóval mindig ugyanazt élik át. Igen, és a Sherlock Holmes történetekben mi az, ami megfogott? Hát, hogy megfejtik mindig ezeket a ilyen rejtélyeket, és hogy az emberek azt hiszik, hogy ilyen fura lények csinálták, természetfeletti lények. Okozták ezeket a dolgokat, igen. És akkor Sherlock Holmes mindig mondja, hogy hát nem. Hát nem normálisan. Igen, tweeteltük is például ezzel kapcsolatban, hogy a Baker Street-i Vagányok című sorozat a Netflixen emiatt nagyon-nagyon rossz. Mert a Sherlock Holmes történeteknek az alapkoncepciójával megy szembe. Ami az volt, ugye, hogy a legelképzelhetetlenebb bűnügyeknek is megvolt a racionális magyarázata a Sherlock Holmes történetekben. Igen. Vegyük csak a Sátánkutyája könyvet, vagy akármelyik másik, a Pettyes Pánt történetét, Sussexi vámpír. Mindenütt azt gondolták, hogy valami természetfeletti dolog történik, és Sherlock Holmes bebizonyította, hogy nem. Racionális magyarázat létezik rá. És ugye a Baker Street-i Vagányok sorozat pedig az most egyrészt teljesen elferdíti Sherlock Holmes és Watson karakterét, másrészt meg egy ilyen nagyon óvodás, mindenféle varázs erőt, meg varázs lényeket, meg mindent, amit létezik, összekavartak egy óriási nagy zagyvasággá, és abból akartak filmet csinálni, ami nem is lenne baj, ha nem keverték volna bele Sherlock Holmes-t, mert hogy ő neki ehhez az egész dologhoz abszolút semmi köze nincs mit keressen ott. Ugye beszéltünk annak idején Enola Holmes történetéről is, aminek amúgy aláírták a második résznek a szerződést Henry Cavill és Millie Bobby Brown, tehát már biztos, hogy lesz. Ami szintén egy jó film volt, szerettük, csak kár, hogy egy kicsit megváltoztatta Sherlock Holmesnak is a karakterét. Tehát lehet, hogy még jobb film lett volna, hogyha nem Sherlock Holmeshoz kötődik, igen. Igen, tehát a Sherlock Holmes az nagyon jó, elkanyarodtunk egy kicsit a témától. És a Harry Potterben mi fogott meg? Hát az egész ilyen varázslós dolgok, hogy lehet varázsolni, meg ilyesmi. Tehát maga a világ. Igen, maga a világ. Meg a lények. Uh-huh. Tehát maga, hogy megkreálta Rowling ezt az egész varázsvilágot a saját törvényeivel, igaz? Igen. Az nagyon meg tudja fogni az embereket. Ugye ott volt Tolkiennek a Gyűrűkora igen. univerzuma, ami szintén egy borzasztóan egyedi világ volt, vagy ott voltak az ányvadászok, ugye, amelyik jó, hogy nem olyan nagy hagyományokra tekint vissza, de annak is elég tekintélyes rajongótábora van, és azért ott ugye Cassandra Clare tudatosan Tolkiennek és Rowlingnak a nyomdokaiban járva teremtette meg a saját kis ányvadász világát. De mégis ez is egy
egyedi valamilyen szinten. De sikerült egyedit alkosson, igen, abban is. Ebben egyetértünk. Nóri, Nekem a kedvenc könyveim? kedvenc könyveid? Hát nekem az egész Grishaverzum, úgy ahogy van. Az nagyon bírom. Tehát Lébárdugó. Csodálkoztam Lee volna. Bardugónak a művei. A The Hate You Give, az nagyon-nagyon tetszett nekem. Meg hát nekem is a Harry Potter az úgy mindig ilyen favorite marad. Igen, Rowlingot azért nem lehet figyelmen kívül hagyni. Szerintem még a megáltalkodottabb Harry Potter gyűlölők sem mondhatják azt, hogy Rowling rossz író. Igen. Mert egyszerűen nem lehet azt mondani. Ahhoz túl jók a könyvek, és túl nagy sikere lett világszerte. Igen. Na most a titka a könyveinek valószínűleg abban van, hogy egyrészt egy egyedi világot sikerült megteremtsen, egyedi lényekkel, egyedi feltételekkel, törvényekkel, másrészt pedig maguk a karakterek szerethetőek. Igen. Igaz, hogy végig kísérjük a három fő karaktert, Ront, Harryt és Hermione-t, és persze a többieket, igen. De hát ők azok, akik az egész történetnek a központjában vannak, és szerethetőek. Szerethetőek, mert olyan emberiek, követnek el hibákat, igen, tehát nem pontosan. tökéletesek, de úgy igyekeznek jók lenni. És neked még a kedvenc könyveid? Nekem a nagy klasszikusoknál maradva először is a Drakulát tudnám ide sorolni, Bram Stokertől. Aztán az Ördögűző volt, amit csak nemrég olvastam, ami szintén a maga nemében egyedi és zseniális könyv, ami nagyon-nagyon tetszett, és nem élennék, ha nem mondanék egy Stephen King könyvet is természetesen. Stephen Kingtől nagyon-nagyon nehezen tudok dönteni, ami nekem a szívemhez a legközelebb áll, az, mert bár nem egy tipikus horror regény, egy nagyon hosszú 1400 oldalas történet, de valahogy nekem nagyon tetszett stílusilag is, történetileg is, tehát ez volt az, ami úgy minden tekintetben nagyon-nagyon megfogott a King könyvek közül. 3-szor több, mint a Maze Runner könyv. Úgy irodalmilag igazán jól vannak megírva, aztán fantasztikus a történetük, mind a háromnak, lebilincselő a történet, és valahogy mind a három már az elejétől kezdve felkelti az ember érdeklődését, és fent tudja tartani folyamatosan egész a könyv végéig. És itt én el is érkeztem ahhoz, ami szerintem egy jó könyvnek az alapja. Tehát, ha megvan a jó sztori, az még önmagában nem elég. Igen. Ugye ott voltunk az Ányvadászoknál, ahol volt egy jó sztori, de a könyv nem volt olyan jól megírva. Igen. Hogyha az ember ezen átlép, ezen a problémán, akkor el tudja fogadni azt egy jó könyvnek, de hogyha valakit zavar az, hogy stílusilag a könyv gyenge, akkor egyszerűen nem tud azonosulni a szereplőkkel, nem tudja magát beleélni. Mint a Maze Runnerben az volt, hogy jó volt a sztori, Igen. de mégis volt ez A Maze Runner második részében. Igen. Hát A nem volt tűzpróbában. annyira jó a sztori. Igen, tehát ott a könyvet nagyon elkapkodta Dessner valahogy. Nagyon elkapkodta, Szomorú. és de abból lett legalább egy jó film. Egy jó film lett belőle. Ez a kedvenc filmem. Jó, tehát akkor, hogyha most így összegeznénk, tehát akkor ugye az első az, hogy legyen egy jó sztori. Ez nagyon fontos. Nagyon jó sztori. Aztán? Szerintem még nagyon fontos, hogy a karakterek legyenek emberiek. Tehát nem olyanok, hogy tisztelt, teljesen tökéletesek, hogy sose kivetnek el hibákat, hanem Igen. lássuk a problémáikat, lássuk, hogy éreznek, hogy gondolkoznak, hogy ismerjük meg őket, mint hogyha igazi emberek lennének ők is. Tudjunk azonosulni velük. Igen. Fontos, átérezni hogy ne legyenek egysíkúak, ugye? Mint egy Csipke Rózsika történet, vagy egy nem Csipke, Hamupipőke történetben, ugye? Hogy ott voltak csak a jó, és akkor ott voltak csak a gonoszak. Tehát akkor oké, sztori, karakterek. Hogy érdekes legyen az egész. Igen, tehát már ez már az írásmód. Akkor itt azt mondanánk, itt úgy összegezhetnénk, hogy stílus. Igen. Igaz? Hát végül is, hogy stílus. Tehát, hogy úgy tudja elmesélni azt a történetet az író, hogy a számunkra érdekes legyen. Mert Igen. el lehet mesélni egy sztorit jól is, meg rosszul is. El lehet mesélni úgy is, hogy első pillanattól kezdve érdekes, meg úgy is, hogy lelőjük mondjuk már az elején a poént, és onnantól kezdve unalmas az egész, vagy nem tudom, de mindenképpen fontos. Tehát akkor szerintem ez a 3 alappillér marad, igaz? Igen.
És voltak az eddigi könyveink közül, amiket eddig néztünk, már volt egy pár, amiket annyira szerettünk, hogy nagyon jó volt szerintünk sztoriban és karakterekben és stílusban is. Bizony. Na most filmekben tehát ezek szinte ugyanott vannak, csak hozzájön még jó pár dolog. Igen. Például A színészi játék. a színészi játék, mert a karaktereket nem elég megírni, hanem ki kell választani egy szereplőt, aki el tudja úgy játszani, hogy elhiggyük. Igen. Tehát legalábbis Henry Cavill-t kell megválasztani főszereplőnek. Aki most már mindent eljátszik. Henry Cavill mindent fog játszani. A legközelebb Columbo szerepében láthatjuk, esetleg utána Jockey Ewingot fogja játszani, és José Armandot az Esmeraldából talán még azt is megpróbálhatja. Mert most a legújabb hír szerint ugye, tehát ő volt már Sherlock Holmes, volt már Superman. Volt már vaják. És most ő lesz a hegylakó. Ő lesz az új Hobbit. Csak Tényleg, egy kicsit nagy Hobbit. Hobbit szerepben még nagyon szívesen Kicsit nagy Hobbit. De nem értem, Henry Cavill nem egy olyan jó színész. Minek kell mindenhova Henry Cavill tenni? Már ő Henry Cavill? Nem tudom. Jó színész, oké, de nem annyira jó színész, hogy... Nem annyira jó színész, hogy mindent ő kelljen eljátszani. Hát nem. De én azt vettem észre, hogy szerintem ő nyomul rá ezekre a szerepekre. Ugye a vajáknál is ő volt az, aki mondta, hogy én akarom. És akkor azt mondták, hogy oké, nem bánom, legyen. És most a hegylakó szerepéért megint ő pattogott, hogy ő szeretné eljátszani, és azt mondták, hogy oké, akkor játsz ő. Szóval nem ők választották, hanem akkor ő akarta. Tehát szerintem azt mondja, figyeljetek, megcsinálom féláron, csak én játszhassam el. És akkor eljátsza. Jó, elkanyarodtunk megint a témától. Szóval színészek, jó színészek kell legyenek, akik jól el tudják játszani a karaktereket. Na most filmeknél ugye nagyon fontos az, hogy legyen a CGI. Hol van? Ahol szükség van rá, ott jó legyen a CGI. Igen. Ezt úgy mondhatnánk, hogy jó legyen a látvány. Ugye, mert nem csak CGI, hanem hogyha általánosítani szeretnénk, akkor azt mondanánk, hogy a látványvilága nagyon fontos. Amiben beletartozik ugye a kameravezetéstől kezdve a színkorrekció, igen, igaz. Összegezhetjük úgy, hogy sztori, karakterek, stílus. Ugye filmnél már a stílus az egy kicsit átmódosul, inkább látványvilággá. Igen. Ugye a megírási stílusot, itt már, hát mondjuk a forgatókönyvet hogyan írták meg, mert mondjuk, ami még érdekes, tehát forgatókönyveket nem mindig fogadják el az író által megírt forgatókönyveket. Nem tudom, hogy hallottátok-e, a Ragyogás annak idején Stephen King által írt könyv, nagyon híres könyv, és Stanley Kubrick rendezett belőle egy szintén nagyon híres filmet. Igen. Ami filmtörténetileg egy nagyon fontos film lett, nagyon sokan nagyon elismerték. Az a régi? Igen, Jack Nicholsonnal a főszerepben, és annak idején ennek Stephen King megírta a forgatókönyvét, és Kubrick nem fogadta el, hanem ő írta meg, majd, és abból készítette el a filmet. Tehát visszautasította a Stephen King saját forgatókönyvét a Ragyogáshoz, és ő írt forgatókönyvet. Na most nekem nem tetszett őszintén szólva a változtatás, amit változtatott a filmben, főleg a vége. Hát de nem értem, hogyha egyszer maga az író, a könyv írója veszi a fáradtságot és ír egy forgatókönyvet, az általában jó is szokott lenni, hogyha az író írja, mármint érted, akkor miért utasítják ezt vissza, nem értem. Mert őnek más volt az elképzelése. Ő másképp akarta, más mozit akart ebből csinálni, másképp képzelte el a dolgokat, és azt mondta, hogy majd ő. És a másik dolog az, hogy ő nyilván úgy írta ezt az egészet meg, hogy ő már pontosan látta, hogy akkor hol fog állni a kamera, milyen szögből fogja venni. Tehát ő más szemmel látta ezt az egészet, mint egy író. Ő a rendezői szemmel látta már előre, tudta, hogy melyik jelenetben ő pontosan hogy akarja ezt az egészet megcsinálni, és akkor ahhoz igazította a dolgokat. Végül is sikerrel járt, Stephen King pedig azt mondta, hogy abszolút nem haragudott annak idején érte, hogy nem fogadták el az ő forgatókönyvét, ő teljesen megszokta már azt, hogy néha visszautasítják azt, amit ír, hiszen azért rengeteg könyvet írt, és az elején nagyon sok könyvét visszautasították neki is. Tehát kellett neki egy idő, amíg áttört, és azt mondja, hogy egy idő után ezt az ember megszokja, és nem veszi személyeskedésnek. Hát igen, ez fontos. Látványvilágban, a filmeknek a látványvilágában ugye a kameramozgás
egyrészt kulcsfontosságú, másrészt meg, amit nagyon sokan nem vesznek annyira észre, vagy nem realizálják, hogy az a probléma a színkorrekció. Ugye ott volt a Jokernél. Igen. Ott volt a Jokernél ez a narancssárgás, zöldes korrekció, vagy a Bárányok hallgatnaknál ott meg általában ilyen kékes, szürkés-kékes árnyalatokban volt az egész. Ezek annyira meghatározzák, hogy ugye ott, mikor az általunk nézett filmek közül ott volt a Gyűlölet, amit adtál. Igen, ott, ahogy elválasztották a két világot. Igen, hogy teljesen más színtónust adtak a két különböző világnak. Aztán most a legutóbbi a Michelék a gépek ellenben ugyancsak használták ezt a kis trükköt, és működött ott is. Mindenképp. Szóval a másik dolog pedig az, hogy ugye egy filmnél nagyon fontos, hogy bele tudják sűríteni abba az időbe a történetet. Igen. És akkor beszéljünk egy kicsit a kedvenc filmeinkről, hogyha már így belementünk egy kicsit. Apa, te kedvenc filmeid? Nem tudok kedvencet mondani, tudok olyanokat mondani, amik nagyon tetszettek. A Bárányok hallgatnakról már beszéltünk. Egyik nagy kedvencem Anthony Hopkins, amúgy is bírom. És a Bárányok hallgatnakban ő zseniális volt, nagyon tetszett. A másik, amit még nagyon szerettem, az Adam Sandlerrel volt az Üres város. Ez nem egy annyira ismert film, és nem tudom én sem, hogy engem miért fogott meg annyira, mert én amúgy se Adam Sandlert nem nagyon bírom, tehát például a Csiszolatlan gyémántot utáltam, kövezzenek meg érte, de gyűlöltem azt a filmet, az annyira nem tetszett. Viszont az Üres városban akkor átalakított Adam Sandler, hogy pofám leszakadt. Mint Tom Holland a Devil All the Time-ba. A Devil All the Time is tetszett, igen. Az is egy nagyon jó film volt. Amúgy nagyon és ugye ott volt, amit te is mondtad, a Bluff. Igen. A Bluff az meg, hát most Ponyvaregény, Bluff, azok ilyen örök óriások, amiket szinte nem is kell megemlíteni, mert ezek annyira nyilvánvalóan a filmtörténelem legjobbjai közé tartoznak, hogy nagyon nem is kell őket emlegetni. Vagy egy Gyűrűk urát mondjuk. Igen. Vagy a Harry Potter filmeket, ugye, amik szintén nagyon jól meg voltak csinálva minden tekintetben. Igen. Szóval sorolhatnánk. Neked? Nekem, hát ugye ezeken a filmeken kívül, amik amúgy is mindenkinek a kedvence szinte, én nagyon-nagyon bírtam a Devil All the Time-ot, az nagyon tetszett. Mindig az ördöggel, azt hiszem ez volt a magyar címe, nem? Nem tudom, lehet. Úgy emlékszem. Valami olyasmi. Nekem, én nagyon szeretem az ilyen biográfiákat, tehát hogyha mondjuk egy életrajzi műveket? Igen, egy ilyen híres embernek az életéről elmesélik, ezért például nekem nagyon tetszett a Bohém Rhapsódia, azt hiszem az a magyar címe, a Queen számnak. Na, az tényleg nagyon jó volt. Az nagyon tetszett. Azt még annak idején moziban láttuk. Igen. Az nagyon nagy élmény volt. Jó volt. Nekem így még biográfiából az I, Tonya tetszett, nem tudom annak mi a magyar címe. A Tonya Harding történetéről szólt ez a film. Margot Robbie volt a főszereplő, nagyon-nagyon tetszett, ahogy játszik a csaj, nagyon tehetséges. És nekem az ilyen régi kedvencem az Amerika Kapitány 3, a polgárháború, nekem az nagyon tetszik, az egyik kedvencem. És ezekben a filmekben mi az, ami megfogott? Hát... hogyha össze kéne így foglalni. Mindegyikben. Hát... Főleg a jó színészi játék. Én nagyon odafigyelek mindig, mikor láttak egy filmet, hogy játszanak a színészek, hogy elhiszem-e nekik azt a szerepet. És hogy ki ez a színész, azt mindig megnézed. Hát igen. Hogy hívják? Milyen filmben fontos, igen. Azért fontos, nem árt tudni. És soha nem nézem meg. Margot Robbie például az egyik kedvenc színésznőm. És neked, Szilvi? Melyik volt a kedvenc filmed? Hát nekem a 3 kedvenc filmem az először a Maze Runner 2, az nekem nagyon tetszett. Tehát az egész Maze Runner trilógiából neked a 2-es volt a kedvenced? Igen. A tűzpróba? Aminek a legkevesebb köze volt a könyvhöz. Jó, de nekem valami nagyon tetszett. Könyvhöz, igen. Nekem azt tetszett a legjobban, a Greatest Showman is nagyon tetszett. Én is szerettem. Én is. Meg a Hulk 1, az azt hiszem a Marvel sorozatokban. Tehát a Hulk. Edward Nortonnal? Igen, az Infinity Sagából Mert hogy Hulkot csináltak már egy jó párat. Igen. Egyik rosszabb volt, mint a másik. A jobbik Hulk. Mondjuk ez sem volt egy olyan, nem tudom milyen, de nagyon vicces volt.
Nagyon vicces volt, az biztos. Edward Norton nagyon bírom, ő nagyon jó színész. Jó volt, igen. Ő a Fight Clubban Brad Pitt-tel olyan szinten berobbant a köztudatba, hogy Amerika szerte Fight Clubokat alapítottak emberek utána, miután ezt a filmet megnézték, pedig abszolút nem arról szólt, tehát aki Fight Clubot alapított, az teljesen félreértette az egész filmet, de a lényeg, hogy az emberekre nagyon nagy hatással volt. Nem láttam még azt a filmet. Hát nem is annyira gyerekeknek való, tehát ezt ráértek megnézni. Inkább nézd még meg. De a lényeg, hogy Edward Norton ott is nagyot alakított, és még sorolhatnám, Olasz Meló, egyik nagy kedvencem. Tehát akkor összegezve a filmekben is fontos a sztori, fontos a karakterek, és a színészi játék itt hozzájön, igaz? Igen. Mert a kettő nagyon összefügg. Fontos a látványvilág, amiben beletartozik kameramozgástól kezdve, speciális effektek, CGI, színkorrekció. Igen. És nagyon fontos a sound design és a soundtrack, tehát hogyan szól az egész, és milyen zene van hozzá. Igen. Mert nagyon-nagyon sokat tud változtatni egy filmen a zene. Igen. Jó irányba is, vagy rossz irányba is. Nekem az akkor tűnt fel, mikor csináltátok ezt a versenyt a Westworld-del. Igen. Mikor úgy hallgattam, hogy rengeteg fajta zenét ugyanarra a klipre, annyira feltűnt, hogy más zene, más hangulatot hoz át, és akkor úgy teljesen... Igen, mert ugye ott pályáztunk, legalább azt hiszem 11 000 pályázó volt. Rengeteg. Nem tudom. Na, hogyha meg akarjátok hallgatni, hogy én mit írtam, milyen zenét írtam a Westworldre, akkor... Az infoboxba lesz egy... Az infoboxba teszünk egy linket hozzá. Szerintem nagyon jó. Ott volt egy verseny, egy Westworld-ös verseny, a Spitfire Audio-tól, és az egyik Máriós... Megsugom, hogy a nyertest nem mindenki értett egyet vele. Igen, de hát nem is. Tehát mivel a zsűri az teljesen úgy választotta, hogy ő akart, ezért nem is kell mindenki egyet értsen velük. Na de ott rá lehet keresni például, hogy tényleg 11 000 jelentkezőből mindenki fel kellett töltse a YouTube-ra a jelentkezését, a pályázatát, és meg lehet nézni, hogy mennyire különböző hangeffektek és zenék voltak, és az mennyire más töltetet adott annak az egy kis, azt hiszem 3-4 perces klipnek. Igen. A Westworldből. És akkor szerintem el is érkeztünk a mai videónknak a végéhez. Ugye elmondtuk, amit el szerettünk volna mondani. Hamarosan találkozhattok velünk majd egy újabb videóval, amikor még nem tudjuk, hogy miről fogunk beszélni, de ha tudnánk, akkor se árulnánk el természetesen. Ha szeretnétek bennünket követni, akkor követhettek Instagramon, Twitteren és Buy Me a Cafén. Az utcán ne kövessetek, mert félősök vagyunk. És fel is iratkozhattok, és lájkolhattok, és meg minden egyebet, amit még itt szoktak csinálni. Megkommenteljetek. Úgy van. Azokat nagyon szeretjük. De főleg vigyázzatok magatokra, és legyetek jók. Sziasztok! Sziasztok!